mindig megnézem a használt bogárhátukat, a öreg bicikliket és a kidobott kutyákat az interneten, és akkor az interneten találtam a Gertrúdot, aztán lett kosár, és akkor ugye elkezdődött ez a közös élet. Érdekes módon az első perctől szereti ezt a kosárcuccot. 5 vagy 6 éves korom óta, mindent egybevetve 44-45 éve kerékpározom. Közben meg divatba jött a bicikli, tehát azért amióta én az újkori bringázást nagyon aktívan csinálom, ami mondjuk szűk 10 év. Azóta azt látom, hogy már nem köszönnek egymásnak a biciklisták annyian van. Sokkal jobban tudsz belakni egy város bringával. Bringásként tudsz meg ilyen titkokat a városról, ezt szeretem benne. Kreatív igazgatónak hívják, amit csinálok, a reklámoknak a kreatív részét találom ki az én embereimmel. Amikor itt elkezdődött a reklámélet, akkor annak a nyugatról jövő minden ilyen sallangjával kezdődött el, hogy úgy mondjam. Tehát kaptunk cégautót, meg legolcsóbb közlekedési formára az volt, ha beültél a cégautóba, mert ugye a cég fizette a benzinedet, az autódat, a parkolásodat, és ezért például valószínűleg nehézkesebben állnak át az ilyen emberek bringára. Az, amit talán a legjobban szeretek a biciklibe, ez a végtelen egyszerűsége, és az, hogy ez a végtelen egyszerű tárgy, akkor gyalogos embernek megnégyszerezte a sebességét, és nyilván senki nem gondolt arra, hogy majd sok-sok évvel később megint csak megnégyszerezi az autóshoz képesti sebességedet a városban. Tehát igen, ez talán az egyik legjobb dolog az egészben, de ez ugyanaz, mint az, hogy kiszámítható az, hogy mikor, hova érsz oda, meg ugyanaz, hogy neked mást jelent a város, és mást jelent például az, hogy a dugó szót egy idő után elfelejted, és ez nagyon mókás. Vicces módon, amióta újra bringázom, azóta inkább ilyen hétvégi autós lettem magam is. Tehát az autó az inkább egy ilyen örömszerzés. Hát meg olyankor nem egyedül vagyok, hanem mondjuk viszem a gyerekeimet, viszem a feleségemet. És elmegyünk vagy csak így a Pest környékére, vagy néha csak úgy legurulunk Balatonra, szigorúan kis utakon. És így egész napos programot tudok csinálni egy Balatonra lemenésből, ami amúgy egy ilyen stresszfaktor, amikor az autópályán mentem régen. Most én jó 2,5 óra térek rá, de a legnagyobb nyugalomban. Kávéztam közben, láttam egy csomó klassz dolgot, szóval nagyon szeretem. Visszaszoktatott szerintem részben a bicikli arra, hogy az autózás is szólhat arról, hogy nézzük a tájat. És tudod, hogyha átszoksz arra, hogy napi szinten bringázol, és az autó csak egy ilyen tényleg egy örömöt adó dolog, akkor az egyik stresszt kiirtottad az életedből. Tehát ezt a vajon oda fogok-e érni, miért olyan lassú, ez kitől kapott jogosítványt, tehát ezek a dolgok megszűnnek az életedben, és helyette az van, hogy ugye akkor vagy kint, amikor kevesen autóznak, és csak az élvezeti részét csináld annak is. Amikor meg haladni kell, akkor meg ősz a bicikli. Ilyen egyszerű.